Köszönöm szépen, és köszöntelek benneteket, köszöntöm önöket. Szentegeződhetünk talán ugye mindenkivel, és köszönöm a meghívást. A dologhoz némi magyarázat tartozik, az Attilának mondtam az előbb, hogy ez az előadás nem lett volna, ha nincsen Mizser Attila, de még egy korábbira kell visszautalnom, nekem van egy másik előadásom, aminek az a címe, hogy Valódi tudomány a csillagok között. Ez az Interstellar című filmmel foglalkozik, ugyanis ahhoz van egy könyv, amit én fordítottam Kip Thorne tollából, és 2016 vagy 15 végén jelent meg ez a könyv, és akkor az Attila megkérdezett szinte, hogy nem lenne kedvem egy ilyen körben előadást tartani. Hát de miről? És akkor én mondtam neki, hát, hogy itt van ez a könyv, meg itt volt a film, akkor legyen az az előadás. Ugye elkezdték ide szervezni az előadást, majd hirtelen túlnőtt ezeken a kereteken a dolog, és végül a planetáriumban lett belőle egy 350 fős előadás, de most ennek van folytatása, vagy lett folytatása, mert azóta az előadás, az Interstellar tudomány, ez már 22 előadást megért, és több mint 3000-en látták eddig összesen. Ebből 8 előadást egy B-Smart klub nevezetű társaság szervezett, két fiatal srác, nagyon agilisek, általában pszichológia, meg ilyen témájú előadásokat, de hát megszagolták, hogy ebben van valami kis lehetőség. És júniusban volt a legutolsó az Interstellárból, és akkor megkérdezték, hogy nem lenne kedvem esetleg, próbálkozunk meg a marsi filmmel is, hogy hát ha lesz erre is vevőképes, fogadóképes kereslet. És hát a múlt hétfőn le is zajlott az előadás, ott picit kevesebben voltak, még csak 130 nézőjelben, talán a marketing az még nem volt olyan jó, mint a másik esetében, és hát tulajdonképpen akkor az Attila ott látta ezt az előadást, és akkor megint csak megkérdezett, hogy látta, hogy jön az előadás, hogy nem lenne kedvem akkor itt is elmondani ezt a dolgot, és hát a Valódi tudomány azért lett ez a címe valójában, hogy utaljon a másikra, tehát azt a srácok, a B-Smart klubos srácok akarták, hogy legyen ez a címe az előadásnak, és így alakult ki akkor a analógia a másik előadással kapcsolatban. Ugye hát egy filmről van szó valójában, egy filmmel kapcsolatban a Marsról, és akkor ugye obligált kérdés, hogy ki az, aki látta a filmet, ki az, aki nem látta a filmet, ugye, az azért baj, mert ugye elég sok mindenben támaszkodik a dolog a filmre, hivatkozások ide-oda, de hát talán egy része anélkül is érthető lesz. Előadásokhoz szoktak mottókat is rakni, nekem rögtön kettő is lesz ehhez. Anyádat Mars, nem fogok megdögleni, ugye? Ez a főszereplőnek két mondata a filmből. Hát kicsit keresetlen szavak, de hát ugye, ha valaki ott marad egyedül a Marson, akkor nem a szavakat keresi feltétlenül, hogy mikor lesz PC és nem PC. Ez a filmben többször előfordul. Ugye a sztori az, hogy 2035-ben egy NASA Mars expedíció során hirtelen meg kell szakítani a küldetést, és az asztronauták elhagyták a Mars felszínt, de az egyik asztronauta az ott maradt, mert a többiek azt gondolták eltűnt, a többiek azt gondolták róla, hogy meghalt, és hát ott hagyták a Marson. Majd ugye kiderült róla, hogy nem halt meg, és a sztori körülbelül innen indul, az egész történet az a megmentéséről szól ennek az asztronautának, ennek az űrhajósnak, aki ott maradt egyedül egy teljesen ismeretlen bolygón. És ugye hamar rájön arra, hogy hát nincs más lehetősége, hogyha túlélni akar, mint kurvára tudományos furmányosnak kell lennem, mondja le a konzekvenciát. Tehát, hogy egyedüli lehetőség a túlélésre ebben az idegen környezetben egyedül, hogyha megpróbálja az általa ismert dolgokat, tudományos eredményeket felhasználni a túlélése érdekében. És tulajdonképpen erről szól a film is. A másik előadással, a másik filmmel ellentétben, az Interstellárral ellentétben, ami eleve filmnek készült, ez egy regény adaptáció. A regénynek ugye Andy Weir a szerzője, ő egy programozó matematikus egyébként, és ugye a Marsi az eredeti címe, amiről hát Amerikában ugye, hogyha megfilmesítenek valamit általában, akkor ugyanazt a címet használják, mint ami a könyv címe is volt, tehát ugyanúgy Marsi címmel filmesítették meg a sztorit.
A történetről, már magáról, hogy ez mennyire tudományos ez a dolog, egy idézetet érdemes talán berakni. Nem tudom, felolvasom, jó, nem tudom, hátulról látszik-e, próbáltam nagybetűkkel. Ezt a könyvet egyszerűen nem tudtam letenni, így itt a könyvről van szó. Az eredeti történet, a valódi érdekes karakterek és az elképesztő tudományos pontossága ritka, lehengerlő keveréke. Olyan, mintha MacGyver randizott volna a rejtelmes szigettel. Mondta ezt Chris Hadfield ezredes, aki az ISS-nek volt a parancsnok a 2013 tavaszán két hónapon keresztül. Hát ugye itt a körbenézve kor alapján ugye MacGyver-re talán mindenki emlékszik, ugye ő volt az, aki mondjuk egy svájci bicskával vagy egy gémkapocsa meg 39 cm madzaggal bármit meg tudott csinálni, ugye. Nyilván itt a fiatal MacGyver-re gondolt a Hadfield ezredes, és nem az idős MacGyver-re, aki tanástalanul áll ezen a képen ugye a lerobbant Volvo-ja, vagy nem is tudom milyen kocsi autó mellett. Tehát, hogy ez a könyv a megjelenésekor is már azt a kritikát kapta, hogy valóban, ami a könyvben le van írva, az eléggé tudományos, és hát ugye nyilván a film is, ami ebből készült, az próbálta ezt akkor továbbvinni. Itt nyilván megint azt kell mondani, mint a másik filmnél is, hogy itt közrejátszanak azért hollywoodi szempontok is, tehát nem lehet egy az egyben átültetni egy akármennyire tudományos művet is a filmvászonra, mert akkor egy nem túl érdekes film születik esetleg belőle. Hát ugye magyarul is megjelent a könyv, először a Marsi címmel, de hát ugye a magyar film cím adás átka ugye elérte ezt a filmet is. Itt egy kanyi szót nem látunk arról, hogy itt a Marsról lenne szó. Sima mentő expedíció címe, még csak nem is Marsi mentő expedíció ugye a film címe, hanem mentő expedíció. És hát ugye ez utolérte a könyvet is, mert akkor ugyanilyen címmel újra megjelent a könyv is, ugyanazzal az ábrázattal az elején, Matt Damonnak a képével. Tehát ugye egy könyv és annak a megfilmesítéséről van valójában szó. A filmet Ridley Scott rendezte, ugye, akinek a nevéhez olyan filmek fűződnek, mint az Alien, vagy a Blade Runner, ugye 80-as évekből, 8. utas a halál, Gladiátor ugye 2000-ből, aztán ugye a folytatása a 8. utas halálnak, ugye a legújabb Prometheus és a Covenant, és hát itt van 2015-ben a Marsi című film. Ez a tárlázat itt azt mondja, hogy ez a Ridley Scottnak a legsikeresebb filmje volt pénzügyileg, 630 millió dollárt szedett az egész világon össze, 108 millióba került a filmnek a leforgatása. Ha már a pénzeknél tartunk, ugye akkor egy elmés weboldal, meg erre ráérő emberek összeszedték azt, hogy a Hollywoodnak mennyibe került a Matt Damont különböző helyekről megmenteni, hazahozni. Itt ugye kezdve ilyen Pitiánér 50 ezer dolláros összegektől, vagy ugye Ryan közlegény megmentése 100 ezer dollár, ugye 1945-ös árakon. Itt vannak 300 ezer dollárok, aztán az Elysium 2013-ban már 100 millió dollár. Itt egy animációs film, ahol a Matt Damon csak a hangot kölcsönözte, 200 milliárd dollár. Itt a mi marsi mentőexpedíciónk, ezt is 200 milliárd dollárra becsülik, és hát ugye az Interstellar, a csillagok között, ahol a Man Doctor szerepét játszott a Matt Damon, hát az 500 milliárd a becsülés, ez most akárhonnan vesszük, fogadjuk el, majdnem 1000 milliárd, tehát 1 milliárd dollár körül van az összeg, amit, hogyha összeadjuk a Matt Damon megmentésére fordított a különböző filmekben, és még nincs is felsorolva mindegyik itt ezen az ábrán. Néhány kép a főszereplőkről, ugye ő játsza a Marson hagyott űrhajóst, Mark Watney-t, a küldetésnek a parancsnoka, a másik filmből szintén ismert szereplő Jessica Chastain, aki a Lewis parancsnokot játszik, ugye az Interstellárban, aki látta a filmet, a Coopernek a lánya volt, ugye a Murph a felnőtt korában. Itt szintén egy mostanában ismertebb szereplő Donald Glover, aki ugye a mostani Han Solo filmben a Lando Calrissian fiatal korában játsza. Őt azért tettem ide, mert az ő szerepe az viszonylag megkérdőjelezhető a filmben. Már a filmbeli szerepe, majd lesz róla szó, hogy miért, a Rich Purnell. Itt pedig a NASA vezérkar. Jeff Daniels játsza Teddy Sanders-t, aki a NASA-nak az igazgatója. A filmben is direktornak nevezik, a NASA igazgatója, vagy a vezető, az administrator, ugye? De magyarul nem tudunk írni jobbat, tehát igazgató, NASA igazgató. A küldetés, a marsi küldetéseknek a főnöke Vincent Kapoor, aki Chiwetel Ejiofor, ha jól ejtem, furcsa neve van, Vekant
a vezetékneve, a könyv, vagy a keresztneve a könyvben, tehát változtattak a filmben egy picikét. Sean Bean játssza Mitch Hendersont, aki a repülés irányító, vagy a repülésnek a parancsnoka, ennek az adott küldetésnek a parancsnoka. Azon kevés filmek egyike, ahol a Sean Bean végigéretben van, ugye? Tehát nem hal meg a film vége előtt. És Kristen Wiig, aki a NASA Public Relations osztályát vetett, vagy a szóvivője mondjuk, Annie Montrose-t játssza a filmben. Természetesen a küldetés résztvevőiről is van olyan kép, mint a NASA szokott készíteni ugye az űrhajósokról, mielőtt fellövik őket, ugye felküldik a világűrbe. Sajnos vannak esetek, ugye, amikor utólag nem lehet ilyet készíteni, mert baleset történt. Ez pontosan úgy néz ki, mint azok a képek, amiket a NASA készít, ugye itt vannak a parancsnok és a főszereplőnk, illetve a küldetésnek a további négy résztvevője a nevükkel és a színészeknek a nevével, pilóta, kémikus, ugye geológus, botanikus, gépészmérnök, tehát mindenkinek többfajta funkciója van a csapatban, mivel kevesen vannak és sok feladatot kell ellátni. Ő például ugye Votni, ő gépészmérnök és botanikus, a parancsnok Lewis, ő pedig geológus is egyben. A filmhez nekünk magyaroknak is van közünk, kicsit több is talán, mint mondjuk a horvátok VB ezüstérméhez ugye a nyáron. Ugyanis a filmnek egy jelentős része az Magyarországon forgott, az Etyeki Korda stúdióban. Itt van a bejárat a stúdiónak, és egy belső rész, ugye, ahol éppen a Matt Damon térdel a homokban, a zöld háttér előtt. Ez pedig egy kép a filmből, ahol szintén szerepet kap ugye az Etyeki stúdiónak a bejárata. Ez a NASA Johnson Space Center-t hivatott itt megszemélyesíteni a kép. Hát Houstonban nincsenek ilyen nagy épületek, mert ott nincsen kilövés, ugye, tehát van azért kis csalás benne. Aztán megjelenik ugye egy másik magyar épület is, ez a Bálna, ami szintén szerepet kapott a képben, ugye a sajtótájékoztatók közben lehet többször látni a filmben, de megjelenik itt ugye a Johnson űrközpontban is ezen a felvételen. És hát ugye további magyar érdekesség, ugye a kínai űrközpont is szerepel benne, amit ugye a MÜPA személyesít meg. Nagyon jól látszik a háttérben a Rákóczi híd, és a belső felvételeken, aki látta a filmet, még az is látszik, hogy a Hév elmegy, ugye a Csepeli Hév a háttérben. Ezt írták is egyébként egy-két helyen, amik azzal foglalkoznak, ugye, hogy a filmben mi a jó, mi a nem jó, hogy hát ez a magyar nézőknek ez mennyire ilyen rossz lehet, ugye, hogy látják, hogy ott a Műegyetem a háttérben, a Hév a háttérben, a Rákóczi híd a háttérben, és hát ugye ott a kínai űrközpontnak van beállítva a dolog. És hát magyar színészek is szerepeltek benne, hogyha már itt tartunk, ugye nem túl nagy szerepecskékkel, ez itt Bordá Lili, ugye Bordán Ilének a lánya, aki még ugye emlékszik talán arra a színésznőre, aki az egyik riportert játszotta, de ugyan ez a színésznő, tehát a Bordá Lili 3 másodpercen belül a filmben, körülbelül 3 beállításban, 3 különböző riporterként tűnik fel a filmben. És hát ugye ne feledkezünk meg Oroszlán Szonyáról, aki ugye a kilövési kontrollnál, ugye a launch kontrollnál volt az irányító pult mögött szintén, talán ilyen 2 másodperces szerepben, de mégiscsak feltűnt a filmben. Na, ez az előadás valójában nem annyira szakmai közönségnek készült, mint itt a hogy helyet foglalunk, tehát elnézést kérek, hogyha bizonyos dolgok túl lennének magyarázva. Nyugodtan szóljatok, hogyha azt mondjátok, hogy ezt mindenki tudja, és ne ejtsünk róla több szót, de talán azért mégsem, hát ugye itt egy rövid összefoglalás annak, hogy hol is zajlik a film, az akció. A Mars bolygóról fizikai pályaadatok összefoglalása, aminek azért van szerepe, ugye, hát egy kicsivel több, mint másfél csillagászati egység a Mars pálya fél nagy tengelye, egy picikét lapultabb, mint a pálya, mint a Föld, ugye, 1,88 év alatt tesz meg egy kört a fordulatot a nap körül, itt vannak a tömegek, sugárméretek, ugye 1/10 Föld tömeg körülbelül a tömege, valamivel kisebb, vagy éppen csak nagyobb, mint a Föld sugarának a fele, az átlagos sugara, a sűrűsége is egy picikét kisebb,
ami nagyon fontos, és a filmben is, ugye, vagy a film szempontjából is, hogy a gravitációs gyorsulás az körülbelül harmada a földi gravitációs gyorsulásnak. A tengerforgás ideje egy lehelettel hosszabb, mint a földé, ugye körülbelül 40 perce, vagy 39 perce, ugye ezt nevezik, ezt a 24-re 39 percet, ebben mérik az időt a könyvben is, és a filmben is, meg egyébként ugye a marsi küldetések során is ez a Sol, ugye a marsi nap. Majdnem pontosan ugyanakkor a tenger ferdesége, mint a Földnek, tehát ahogy a forgástengelye a pályasíkhoz hajlik, és hát a felszín hőmérsékletben nagyobb különbségek vannak, ugye ott mínusz 140 foktól plusz 20 fokig terjed ez a skála, bár aztán a Földön is elég nagy kilengések vannak, mínusz 80 valahány fok ugye valahol Szibériában, és 60 valamennyi a Szaharában valahol, vagy ott az Arab-sivatagban valahol. A szinte nagyon fontos a film szempontjából, a könyv szempontjából a marsi légkör, ami ugye jóval ritkább, mint a földi. Körülbelül a, ugye a földnek olyan 1,3 kg per köbméter a tengerszinten a légköri sűrűség, az ott a marson csak 0,2 kg per köbméter körül van, és hát a felszíni nyomás is olyan 7-9 kilopaszkál, ugye ez a 100 kilopaszkál a földön körülbelül a tengerszinten. És hát nagyon eltérő a légköri összetétel, túlnyomó rész széndioxidból áll ugye a Marsnak a légköre, nyomokban nitrogént, argont, oxigént, szénmonoxidot, víz, párát, nitrogénmonoxidot és némi nemes gázt meg ózont is tartalmaz a bolygónak a légköre. Ja, Mars körül jelenleg, ha jól számoltam össze, akkor ez a 6 aktív űreszköz kering, már a bolygó körül. Ugye a filmben is, meg a könyvben is a kommunikáció, meg egyéb szempontból is, ugye a megfigyelés szempontjából nagyon fontos szerepet játszanak ezek a műholdak, amik a bolygó körül keringenek. Ugye a legrégebbi, ami még működik, az a Mars Odyssey 2001 óta, és a legújabb ez az ExoMars Trace Gas Orbiter 2016 óta, de van az Indiának is ugye ez a Mangalian űrszonda a Mars körül. Azt hiszem ez az MRO még talán szóba is került a filmben, és most nem esküszöm meg rá, de név szerint is hivatkoznak erre a szondára. És hát ugye vannak a bolygó felszínén is működő eszközök, bár ez a baloldali az Opportunity, ugye most már, ha minden igaz, a legutóbbi ránézés még mindig azt írta, hogy nincsen kapcsolat vele, de még teljesen talán nem írták le a marsjáró, de 5 hónap óta, amióta az a nagy porvihar volt a nyáron a Marson, azóta valójában nem tudnak vele kapcsolatot teremteni. Ez az igazából működő, ugye a Curiosity 2012 óta, és pont amikor először a múlt héten ezt az előadást elmondtam, ugye akkor szállt le a Marsra a legutolsó űreszköz, ez az InSight szonda, múlt hétfőn magyar idő szerint 8 és 10 óra között valamikor. Ugye ettől valószínűleg nem fogunk túl sok képet kapni, az első képek azok megérkeztek utána nem sokkal, mivel ennek a feladata, itt a nevében is el van rejtve az InSight-ban, ez egy mozaik szó valójában, ugye bár jelent nyilván maga szó is valamit, hogy ez a Marsnak a belsejét próbálja, hát ilyen földrengéstani eszközökkel ugye vizsgálni, hasonlóan, mint ahogyan a Földön a geológusok, geofizikusok a Föld belső szerkezetét mérik fel hullámokkal és azoknak az ide-oda verődésével. Tehát ezek az eszközök, amik a Marson jelenleg működnek, és ugye a Marsban, vagy a filmben ugye egy küldetés sorozatnak az egyik küldetése az, ami csődöt mond éppen, ugye, ez az Ares küldetések, ez a harmadik küldetés, éppen a harmadik misszió, amiben a főszereplők részt vesznek. Ugye az Ares az a háborúnak a görög istene, a Marsnak a megfelelője, maga az űrhajó, az pedig ugye a Hermes űrhajó, az istenek hírnöke volt ugye a görög mitológiában, hát ilyen kis hajtóművel ugye mindegyik szandálján kis szárnyakkal, és a főszereplőt ugye nem véletlenül hívják Marknak
a filmben. Ez a, ugye a Mark, az a Mark Toszkosz névből származik, a marsi isten, vagy marsi istennek szentelt ez a jelentés. Hát itt néhány híres Mark nevű ember, aki nem színész, tehát a, nem a filmbeli név, hanem ugye, hát a legismertebb ugye Mark Hamill, aztán a Mark Wahlberg, a Mark Zuckerberg, ugye, hogy kell mondani, ki hogy mondja, a Facebook, Mark Knopfler, ugye, a Dire Straits, Mark Herman a bőgyi filmekből ismert, ugye, Mark Ruffalo, ugye, Hulk, illetve Mark Pellegrino, aki ugye Lucifer szerepében tetszereg ugye az Oda át című sorozatban, és hát kicsit régebben is a Mark Twain ugye író, a, hogy ilyet is rakjunk bele. Ez az az űrhajó, amivel a küldetések mennek a Marshoz, ez a Hermes nevezetű űrhajó, az Ares programnak a szállító űrhajója, amit hát a sztori szerint is ilyen hihető módon a NASA, az ESA, a Roscosmos, a JAXA ugye, és az indiai űrügynökség együttműködésével raktak össze, nyilván nem a Földön, hanem úgynevezett alacsony földkörüli pályán, ez a Low Earth Orbit keringve, hát valami hasonló, mint a nemzetközi űrállomás is, ugye, hogy készült, és ez az eszköz szállítja a missziókat a Marshoz. A terv szerint, vagy a sztori szerint az első küldetés, az Ares 1, az 2019-ben indult a könyvben. Csak hogy utalnék rá, hogy itt ez megint a kor miatt ugye sokan emlékeznek talán mondjuk a Vissza a jövőbe című filmre, 1985, 89, meg 90. Ugye annak a jövőben játszódó része az már a múlt, ugye, mert 2015-ben volt a sztori szerint, tehát az már 3 éve elmúlt, és nincs még senkinek repülős cipője, meg nincsen még olyan időgépünk, amelyikbe csak a banánhéjat kell bedobni, meg a kólát beleönteni a szemetesből, és azzal megy, ugye? Tehát ezek nem történtek meg. Ellenben majdnem mindenkinek, vagy mindenkinek van a zsebében egy olyan eszköz, aminek a számítási kapacitása az sokszorosa annak, mint az akkori sok millió dolláros szuperszámítógépeknek a számítási kapacitása. Tehát a jövőben nem minden úgy történik, mint hogy el szokták képzelni ugye, ezeket a dolgokat, de ennek minden esetben mindjárt itt lenne az ideje. Ennek az eszköznek a meghajtása, az úgynevezett ionhajtó, úgymond erről még lesz később szó, ami arra képes, hogy hosszú időn keresztül viszonylag kis gyorsulással mozgassa, de állandó gyorsulással mozgassa az eszközt. Az energiaellátása az kettős, van atomreaktor is a fedélzetén, illetve hát jól látszanak ugye a nagy napelem táblák az eszközön. Van mesterséges gravitáció is, ezt ez a forgó gyűrű szolgáltatja, erről is lesz majd szó itt a közepén, illetve hát nyilvánvalóan kell lenni olyan eszközöknek, amik mondjuk az űrhajósokat védik a kozmikus sugárzástól az út során, illetve ellátják őket oxigénnel és friss vízzel, magyarul ilyen vízviszonyerő rendszerek és oxigén ellátó rendszerek is nyilván szükségesek az utazáshoz a vörös bolygóra. Hogyan lehet eljutni a vörös bolygóra? Ennek ugye kritikus szerepe van a filmben, mert amikor kiderül, hogy a Votni él, akkor ugye valahogyan meg kell menteni, hát arról szól a film, és ugye ennek a sztoriban az a megmentés, hogy visszafordítják az anya űrhajót, és ő szedi majd, vagy ez szedi majd föl a végén elég kalandos körülmények között. Az alap esete, hogyan el lehet jutni a Földről a Marsra, az úgynevezett Hohmann ellipszis segítségével mentén történik. Ez hát két körpálya között, ez a legalacsonyabb energiát igénylő pálya a két bolygó között. Ugye itt valójában a Kepler harmadik törvényét kell csak ismernünk, ugye, ami azt mondja, hogy a bolygók vagy az égitestek pályájának a fél nagy tengelyének a köbe, és a keringési időknek a négyzete aránya az egy konstans állandó érték. Azt is lehet tudni, mi van ebben az állandóban természetesen, de ugye a csillagászok azok azért nem szeretnek ők se, bár nagy számokkal foglalkoznak, de ha lehet, akkor egyszerűsítenek. Ezért, hogyha elég jól választjuk meg az egységeket, mondjuk azt mondjuk, hogy a naptömeg egy legyen, vagy a tömegegység az legyen naptömeg, 2x10^30 kilogramm, a távolságegység legyen a földpálya fél nagy tengelye, egy csillagászati egység, ugye 150 milliárd méter, az időegység meg legyen egy év, durván 31,5 millió másodperc, akkor ez olyan szerencsés együttállás, hogy ez a konstans az éppen egy lesz. És akkor könnyű számolni vele. Ugye a Földnek a fél nagy tengelye egy csillagászati egység per definíció, a Marsé 1,52,
hogyha megnézzük ezt a képet, akkor az látszik rajta, hogy ennek az ellipszisnek, a homonel ellipszisnek a fél nagy tengelye, az pont a kettő számtani közepe, és hogyha ezeket összeadjuk, akkor 1,26 csillagászati egység jön ki, ami azért nagyon jó, mert ennek a köbe az éppen kettő. 2,30, és utána vannak nullától különböző. Amiből viszonylag könnyű gyököt vonni, ugye, hogy a keringési időt meghatározzuk, akkor ez olyan 1,41 század év ugye, a keringési idő, és ugye ez pont a fél ellipszis, tehát a Marsig tartó út hossza az kb. 0,7 év a Human ellipszisen, azaz durván 260 nap. De ugye nem mindegy, hogy mikor indítjuk az eszközt, ugye nem a Marsot kell eltalálnunk, hanem elé kell céloznunk, nem a vadkacsára kell lőni, hanem elé kell lőni, ugye, mert különben a nem fog eltállni, oda kell lőni, ahol a vadkacsa lesz, amikor a golyó odaér, vagy a lövedék odaér. Ugye itt van egy úgynevezett indítási ablak, hogyha itt van a Föld, és itt van a Mars, és ez az, hogy 44 fok, akkor, vagy körülbelül 44 fok, akkor pont az lesz, hogy akkor lesz itt a Mars, amikor a Human pályán az űrhajó is oda fog érni. Na most ugye ez egy részletes forgatókönyv arról, hogy mi történt a repülés közben. Ugye a terv az volt a filmben, 2035. július 7-én alacsony földkörüli pályáról indult az Ares 3-at szállító Hermes űrhajó. 124 napig repült volna a Földtől a Marsig, ugye itt ez már nem az a Human ellipszis, hanem picit más módon röptették, 31 nap munkát terveztek a felszínen, és 241 nap visszarepülés a Marstól a Földig. Ez ugye keresztbe húzták ezt a számítást, az első rész az maradt, a felszínen csak 6 nap munka zajlott, mert jött a porvihar, utána 236 napig repültek vissza a Marstól a Földig, majd ugye mikor kiderült, hogy vissza kell fordulni, mert ez az egyik egyetlen megoldás, hogy megmentsék a Votnit, akkor ugye megint változtattak a programon, és itt pirossal ki van szedve az, hogy valójában mi történt a repülés közben, vagy hogyan zajlottak, és ugye 2035. július 7-től valójában 2037. december 21-ig zajlott ez a teljes repülés, tehát 2,5 évig körülbelül voltak a világűrben az Ares 3 küldetésnek az űrhajósai, ez egyik meg ugye részben a Mars bolygón. Itt részletesen is föl van tüntetve, hogy melyik esemény az mikor történt, indulás, ugye a Mars bolygó elszakadás, és így tovább ezek a programpontok itt fel vannak tüntetve a képen. A Hermesnek a mozgása nagyon fontos, hogy nem csak a saját hajtással működött, hanem igénybe vettek úgynevezett gravitációs paritját vagy hintamanővereket. Ugye azért tettem bele a srácot az elejére, ez a Rich Purnell, mert ugye ő volt, aki kitalálta azt, hogy ha ezt meg ezt csináljuk a Hermésszel, és ilyen paritja vagy gravity assist, ugye az angol megfelelője ennek a kifejezésnek, de magyarul ilyen gravitációs hintamanőverrel paritjának szoktuk fordítani, akkor vissza tudja vinni viszonylag rövid idő alatt a Hermészt a Marshoz, hogy aztán valamit tudjanak kezdeni a Votnival, tehát föl tudják szedni mondjuk. Ugye van egy olyan rész a filmben, amikor ezt elmagyarázza a NASA vezetőinek. Ugye ez a legdöccenősebb rész a filmben, hogy a NASA igazgatójának, a küldetés vezetőjének, a saját főnökének, akinek nyilván ez a foglalkozása, el kell magyarázni azt ilyen tűzőgéppel meg tollal, hogy mi is az a gravitációs hintamanőver, mikor a NASA ezt évtizedek óta gyakorlatilag rutinszerűen alkalmazza ahhoz, hogy űreszközöket juttasson el mondjuk a naprendszernek a külső részeibe, vagy távolabbi részeibe. Itt például a Cassini űrszondának a pályája, illetve ezek a gravitációs paritja manőverei láthatók az 1997. október 15-i starttól a 2004. július 1-i megérkezésig a Szaturnusz bolygóhoz. Tehát ez a rész, ez egy picikét hiteltelen, bár általában azt mondják az egészről, az egész filmről, hogy meg a könyvről is, hogy látszik rajta, hogy az alkotók gondot fordítottak arra, hogy megnézték, hogy hogy működik a NASA.
és próbálták ezt a filmben is valahogyan érzékeltetni, lekopírozni, de ez a rész ez nem az volt, ami arra utalt volna, hogy... Ez a nézetnek lett elmagyarázva, igen, valójában így van, mondjuk nem tudom, hogy megértette valaki csak ebből a dolgot, ha egyébként nem tud róla, azt nem hiszem. Ugye itt valójában arról van szó, hogy a bolygóknak a impulzus nyomatékot nyernek a szondák, tehát úgy nyernek plusz sebességet, hogy a bolygók körül nem állnak pályára a bolygók, elrepülnek mellette, és akkor ki lehet számolni ezeket a dolgokat, hogyha a bolygó mozgásához képest a bolygó mögött repül el, akkor sebességet tud nyerni, hogyha előtte repül el, akkor pedig lassítani tudja az űreszközöket a bolygó. De még egyszer, ez tényleg rutin manővernek számít a NASA-nál, és tényleg évtizedek óta alkalmazzák a külső. Ugye legutóbb például a New Horizon űrszonda a Plutóhoz, ami azért az elég nagy dolog, hogy nem tudom én, több milliárd kilométer távolságból eltalálták azt a néhány ezer kilométeres, vagy még akkor is a lukat, ugye a bolygó meg a holdja között, hogy ott repüljön át a szonda. Igen, csak ugye a gond az vele, hogy ennek kellett volna a legelsőnek lenni, ami a NASA-nak eszébe jut, ugye, és nem egy nem tudom én, utolsó kis, nem most idezőben matematikus, igen, neki, ezt a főnöknek kellett volna eszébe jutnia, ugye, akkor hitelesebb lett volna a sztori azért, hogyha, vagy valami egyéb főnöknek. A másik az ugye, hogy nem kell egy laptoppal ott ülni a szuperszámítógépet, és pláne USB kábellel csatlakozni hozzá, ahhoz, hogy meg nem kellene hosszú napokig tartó számolások azért ehhez már, hogy ezt ki tudják számolni, de ez nyilván megint a nézőknek szólt ez a dolog. Ugye néhány szó a meghajtásról, ugye itt kétfajta dolog van, ugye ma még kémiai rakéták vannak leginkább, amik ugye nagy túlerőt tudnak kifejteni, de ezt viszonylag rövid ideig tudják megtenni. Azt hiszem a Saturn 5-ös ugye az a legnagyobb, ami az Apollókat is vitte a Holdra, ugye annál erősebbet idézőjelben még nem készítettek, valahol átszámolták, hogy az 1,8 millió lóerőnek felelne meg az a teljesítmény, amit ugye leadott. Ezzel ellentétben az ion hajtómű az lassú, de folyamatos gyorsítást tesz lehetővé. A Hermész esetében ez 2 mm per szekundum négyzet. 9,81 méter per szekundum ugye a földi nehézségi gyorsulás, a töredéke, de ezt hosszú ideig és folyamatosan tudja tartani. Valójában itt a plazma hajtóműről van szó, ugye, amiben pozitív ionok és elektronoknak az elegye van, és ezeket mágneses és elektromos térrel egyrészt gyorsítani, másrészt terelni lehet. Tehát egy irányba ki lehet ezeket a töltött részecskéket hátrafele mozgatni, és így reakcióerőt, tolóerőt elérni. A leggyakoribb hajtóanyagok azok ugye lehet, hogy némileg meglepő módon a nemes gázok, ugye argon meg xenon. Xenon ugye azért, mert az már könnyen ionizálható, viszonylag könnyen ionizálható, mert ugye nagyméretű atom, nagy az atomtömege. Az atomtömeghez képest kevés ionizációs energia kell valójában, illetve hát ugye mivel nemes gáz, ezért előtte nem reagens, tehát a tartály, amiben tárolják, az nem áll veszélyben, és ilyen módon ezekkel olyan körülbelül 100 000 km per órás kiáramlási sebességet lehet elérni, és így hajtóerőt generálni. Most ilyen már van, tehát ez nem a Hermészben jelenik meg az elképzelés, mint fikció. Mondjuk a geostacionális műholdak esetében szokták használni ezt, ugye azok, amik ugye olyan megfelelő magasságú pályán keringenek a Föld körül, hogy mindig egy pont fölött látszanak, ha korrigálják ugye a pályát, mert mindenféle perturbációk érik ezeket a holdakat, ezért ahhoz, hogy tényleg egy pont fölött maradjanak, ezt folyamatosan korrigálni kell, de például ugye Dawn űrszonda, ugye, ami a Vestát és a Cereszt látogatta meg, 2007-ben indult, az is ilyen, ennek a képe van itt ábrázolva, az is ilyen ion hajtóművet használ. Milyen veszélyeknek vannak kitéve az űrhajósok ugye a világűrben, konkrétan akkor ugye a filmben is. Hát az egyik ilyen legveszélyesebb dolog az a kozmikus sugárzás, amivel ugye foglalkozni kell. Egyrészt a bolygó, a Marshoz tartó úton is védeni kell az űrhajósokat, másrészt magán a bolygón is védeni kell. Ugye
nagyjából két komponens, ugye ezek a napból érkező nagy energiájú töltött részecskék, általában protonok, ugye amik a Földön ilyen nagyon szép jelenségeket, ugye sarki fényt okoznak. A másik pedig ugye a galaktikus kozmikus sugárzás, ami közel fénysebességgel mozgó atommagokat jelent, amelynek a forrása még valójában ma sem igazából tisztázott, hogy ezek honnan jönnek. Valami közeli szupernova robbanások gyorsították fel ezeket a részecskéket, vagy ki tudja. Ugye ennek egy ilyen nagyon szép példája az Uramisten részecske, ez az Oh My God részecske, aminek az energiája az 10-20 elektron volt körül volt. Ez már makroszkopikus energia valójában. Az LHC-ben, ugye a nagy hadron ütköztetőben a legnagyobb energia, amit elő tudnak állítani, ez a 10-13 elektron volt. Tehát egy 7 nagyságrenddel nagyobb volt ez az energia. Egy példa volt az egyik könyvben, amit fordítottam erre a részecskére, hogy ez olyan energiát képvisel, mint hogyha én nagyon lassan iskolabusz méretű vagy tömegű objektumok esnének minden négyzetméterre a Földön. Tehát, hogyha kiszámoljuk, hogy egy ilyen mit tudom, néhány tized vagy század méter per szekundum a sebességet, itt tényleg nagyon lassan, egy néhány tonna tömegű, az körülbelül ezt az energiát fogja valóban szolgáltatni. Tehát iszonyú nagy energiáról van szó, részecske szempontból mindenképpen. A Földön szerencsénk van, mert van egy vastag légkörünk, meg van egy globális mágneses terünk, ami megvéd ezektől a részecskéktől bennünket. A Marson az a gond, hogy ott ugye sokkal ritkább a légkör, és hát nincs is globális mágneses estere a Marsnak, ami ezt a védelmet ellátná, amit a Földön megvan. Ha a dátumot megnézzük, 2035, ugye az Ares 3 indítása, és kiszámolgatjuk, akkor az éppen a naptevékenységi ciklusnak a maximumára fog esni, ami felveti azt, hogy jó-e ilyenkor indítani egy ilyen űrutazást, de mivel úgy tűnik, hogy ez a veszélyesebb, ez a galaktikus kozmikus sugárzás, ezért még ez segíthet is, mert idézőjelben kicsit távolabb tartja ezeket a nagyobb energiájú részecskéket, amik a naprendszeren kívülről érkeznek, mint egyébként, hogyha a naptevékenység alacsonyabb szinten van. Illetve tehát maga a bolygó is ugye szolgálhat pajzsként, azaz adott esetekben a Watney még nagyobb biztonságban lehet a Marson, ezektől például a galaktikus kozmikus részecskéktől, mint a Hermész legénysége az űrhajóban magában. Ugye, hogy ezeknek milyen hatása van ezeknek a kozmikus részecskéknek, arra vannak kísérletek többek között az ISS-en, a Nemzetközi űrállomáson, és hát ugye ez a rákockázat növelése, fokozott a bérzékenység a fertőzésekre, keringési problémák, érrendszeri problémák, szürkehályok kialakulása állítólag az nagyobb eséllyel történik meg, illetve a kognitív képességeknek a csökkenése. Itt ez az ábra azt mutatja, hogy milyen dózisok érik a különböző helyeken vagy tevékenységek közben az embereket. Ez az éves kozmikus sugárzás, amit mindenki megkap. Itt amerikai átlag, itt egy hasi CT-nek a során kapott dózis. Ez, ami meg van húzva vonal, ez a DOE, ez a Department of Energy, az amerikai energiaügyi minisztérium munkatársai, nyilván ezek az Arimiben dolgozó emberek által kapott dózis, és ha megnézzük, 6 hónap az ISS-en, 180 nap utazás a Marsra, 500 nap a Marson, az mindegyik nagyobb, mint amit az atomerőművi dolgozók kapnak az Egyesült Államokban. Tehát ez egy veszélyes dolog valóban, és tényleg gondoskodni kell arról, hogy megfelelő módon védjék az embereket. Van még egy másik sugárforrás a filmben, meg úgy általában is, ez az RTG-nek nevezett dolog, ez a rádiózotopos termoelektromos generátor, ugye, amivel a Watney a marsjáróban melegít, ugye ez egy ilyen tartalék biztonsági energiaforrás, amit elástak, vagy elásadtak a homokba velük, de hát ennek eszébe jutott, hogyha fázik a marsjáróban, akkor ezzel lehet nem csak áramot előállítani, hanem fűteni is, illetve hát a fűtőberendezést működtetni. Ezekben plutónium-dioxid van, a plutónium az a bomló anyag, amelyik az energiát, radioaktív bomló anyag, amelyik az energiát szolgáltatja.
A film kezdeti pontja, meg a könyvnek a kezdeti indulópontja, a konfliktus ugye ez a marsi porvihar, ami miatt ugye meg kellett szakítani a küldetést, és ugye ott maradt a Votni, akit eltalált ugye a porvihar által leszakított antenna, illetve annak egyik darabja belefúródott a hasfalába, és hát a többiek azt gondolták, hogy meghalt. Ugye ilyen porviharok a Marson elég gyakran előfordulnak, itt ugye egy 2001-es felvétel látható június 26, illetve szeptember 4 én látszik, hogy itt tiszta a bolygó, vagy jól látszanak a felszínalakzatok, itt pedig ugye csak a por látszik, és ugye ezek ugye néhány évente globálissá növekedhetnek, mint ahogyan ez volt ugye idén nyáron is, június 8-i felvétel, illetve július 7-i felvétel a bolygóról, itt is jól látszik, hogy mennyire más a kinézet, amikor ez a porvihar föltámadt. Itt pedig a bolygó felszínéről, ugye június 7-e, illetve június 10-e között, ezek Curiosity-nek a Gale kráterből küldött képei. Itt még viszonylag jó, vagy jobban látszanak, itt már ugye kevésbé látszanak a marsi hegyvonulatok. Ez a kép azért is érdekes, mert ugye a filmben a porvihar az egy ilyen nagyon tök sötét és teljesen átlátszatlan. A marsi szemcsék azok jóval kisebbek, mint a földi homokszemek, ezért inkább ilyen füstösnek kell lennie egy ilyen viharnak, nem pedig olyan teljesen átlátszatlan, hatalmas porkavarásnak, felhőnek, mint aminek a filmben ábrázolták. Ez egy szimuláció az Opportunity számára, hogyha nincs por, vagy nagyon kevés van a légkörben, vagy hogyha nagyon poros a légkör, akkor hogy látja a napot, napkorongot. Látszik, hogy a teljes poros fázisban szinte gyakorlatilag teljesen eltűnik a napkorong az égről. Vannak persze szép dolgok is a filmben ábrázolva, ugye, itt ezek a porördögök, amik ugye a Marson is nagyon gyakran előfordulnak, itt ugye egy Arizonában fényképezett földi, illetve egy a Marson fényképezett a Spirit által 2005-ben, a Gusev kráterben, kb. 34 méter az átmérője ennek a szél tölcsérnek. Ugye ezek valójában meleg időben keletkeznek a Földön, míg ugye a hurikánok azok meg viharos időhöz kötődnek, tehát nem teljesen. Ugye a fizikai forgó felfele áramló levegő az ugyanaz, de a kialakulási körülményei azok mások, és itt ugye a filmben is szép ilyen porördögök, amik mozognak is az álló, ezen nem, de a filmben igen. Na, tehát a alapvető konfliktus a filmben ez a porvihar, ami valójában nem történhet meg úgy, ahogy megtörtént. Ugye egyrészt mondtam, hogy nem lesz ilyen átlátszatlan és ilyen nagy kiterjedésű, meg ilyen baljóslatú. Mégpedig azért, mert ugyan lehetnek 100 km/h szelek a Marson, ezek egyébként ilyen maximális értékek, de ilyeneket mértek, de ez még mondjuk mindig fele a földi hurikánok esetében mérhető maximális szélsebességnek, de a legnagyobb baj az, hogy a marsi atmoszféra sűrűsége az kb. Csak 1%-a a földi atmoszférának, tehát ennek a 100 km/h szélnek a dinamikai hatása az kb. Az, mint a földön egy ilyen 10 km/h enyhe szellőnek, ami legfeljebb sárkányreptetésre alkalmas, de arra semmiképpen sem, hogy mondjuk fellökjön egy ilyen egységet. Hogyha kiszámoljuk, ugye hát itt van egy ilyen kis képlet, amiben be lehetne rugatni ugye a sebességet, sűrűséget, ilyen alaktényezőt, meg a felületet, akkor itt ugye idézett a filmből, amikor nézik a porvihart, azt mondja, hogy a jelenlegi erősítés alapján becsült erő, ez itt egy félrefordítás, de így hangzik el a magyar, így nincs sok értelme, azt mondja, 8600 newton, mondja a Lewis parancsnok, mennyi a Sipirc határ, kérdezi a Votni, amikor el kell hagyni a NASA protokoll szerint a bolygót, azt mondja a Beck, hogy 7500, tehát akkor menni kell. De hogyha ezeket az értékeket beírjuk ebbe, akkor közel nincsen a 8600 newtonhoz az érték, ami fellépne. Másrészt gondoljunk bele ugye a filmet, aki látta, meg a könyvet, hogyha olvastuk, hogy a végén mivel fog felmenni a Votni a világűrbe az érkező Hermészhez, a következő küldetésnek a felszálló egységével, amiket évekkel ezelőtt leraktak a bolygó felszínére. Tehát, hogyha egy ilyen szellő felboríthatja az Ares 3-nak a felszálló egységét, akkor
ugyan már mibe bíztak, hogy a másik az miért nem fog felborulni, amit egy 3200 kilométerre arrébb leraktak, ugye ugyanúgy, és várakozik, hogy évek múlva valaki felszálljon majd vele, vagy valakik felszálljanak majd vele. Tehát ez egy alapvető hiba idézőjelben a filmben, de hát nyilván akkor itt vegyük elő a hollywoodi köpenyünket, és akkor mondjuk azt, hogy hát ez kellett, mert ugye ez egy hollywoodi film végül is, ami nem mellesleg 630 millió dollárt hozott a konyhára, tehát akkor ezt el lehet nézni esetleg a filmkészítőknek, de ez így nem, ez így nem működött volna. A másik ugye ezek a képek, amikor a bolygót mutatják, aminek ugye egy része egy Jordán sivatagban forgott, ugye, és azt alakították át Marsá. Ugye itt az égbolt, a naplementék, azok mind ugyanúgy néznek ki, mint a Földön, ahogy kinéznek. Ugye a Földön az égbolt színe az kék, mert a legnagyobb effektus, amivel közeljátszik, az a Rayleigh szórás. A kisméretű molekulákon a hullámhossznak a negyedik hatványával fordítottan arányosan történik a szórás, ezért a kék hullámhosszú fény összetevőket a legjobban, a vöröset a legkevésbé szórja, és ugye a naplemente meg azért vörös, mert ott meg nagyon hosszú vagy vastag légrétegen jön át a fény, és még több kéket kiszór belőle, mint ugye az égbolt egyéb részén. Ez van a Földön. Ugye a Marson vékony légkör van, ami ugye vasoxidokban gazdag port is tartalmaz, amik viszont el fogják nyerni a rövidebb hullámhosszú sugárzást. Ezért a naptól távol valóban ilyen vöröses-barnás az égbolt a Marson. Napkeltekor és napnyugtakor azonban ilyen kékes, ez ugye a Viking szonda által, amely a Curiosity által készített felvételeken látszik. A felhőkben található vízi jég részecskéken történő fényszóródás miatt. Persze itt nyilván bele kell számolni a kameráknak az érzékenységét, meg hogy milyen hullámhoztartományban hogyan érzékenyek, de nagyjából ez igaz a színekre napkeltekor és napnyugtakor. Van még egy másik érdekes dolog, amit itt el lehet mondani. Ugye az első kontakt, amikor a NASA-val felvette a Whitney a rovernek a segítségével, nem tudom, emlékszünk-e rá, az mi volt? Milyen napszak volt? Éjszaka volt. Éjszaka volt. Na most ugye a Mars az a Földtől távolabb kering a naptól, tehát hogyha éjszaka, az ugye a nappal ellentétes, vagy a Föld ellentétes oldal. Ugye, és most azt ott nem volt részletezve, hogy akkor mennyire segítettek esetleg ugye a műholdak, amik a Mars körül keringenek, de azt hiszem ott épp, ha jól hiszem, az volt, hogy a Pathfindernek az antennájával, aminek direkt módon kell látnia a Földet. És ugye az éjszakai oldalról nem láthatja, mert ugye az a bolygó másik oldalán van az egész. Tehát vannak ilyen apróságok is benne. Ugye ez a térkép mutatja, hogy hol zajlottak az események. Ugye itt volt az Ares 3-nak a bázisa, ugye a LAK ezen a ponton. Itt van ugye a Pathfinder, ahova elment a roverért a Whitney, illetve itt a végén ugye a Schiaparelli kráter, ami az Ares 4 küldetésnek a bázisa, 3200 kilométerre innen, ahova el kellett ugye mennie a roverrel, hogy itt a felszálló egységgel aztán felszállhasson a bolygó felszínéről. Itt időnként előfordulnak olyanok, amikor mutogatják a koordinátákat a filmben, hogy rossz, tehát nem ez a hely van föltüntetve, hogy hol vannak, hanem attól valahova kicsit távolabbi rész, aztán mégis visszaugrik, és akkor megint helyes koordináta van már, tehát vannak ilyen kis következetlenségek a filmben. Egy másik nagy gond, ami itt ugye, hát a marsi felvételt nem tudunk prezentálni, de Holdról tudunk, az a, már utaltam rá, marsi gravitáció, ami ugye a harmada a földi gravitációnak. Ennek ellenére ugye a Marson a főszereplő Whitney úgy mozog, mint a Földön, ahogy mozogna. Holott itt látjuk ezen a képen, ugye, hogy az űrhajósok a Holdon, ott azért jelentősen különbözik a mozgás attól, mint ahogy a Földön mozgunk. Ezek a kis ugrálások, meg milyen könnyen megy, meg hogy tudja, ezt ilyet például a Földön elég nehéz csinálni.
Egy pódium beszélgetésen azt mondta a rendező Ridley Scott, hogy azért néz ki pont úgy a mozgása a Watney-nak, mert rajta van az űrruha, aminek a tömege pont akkora, hogy ellensúlyozza ezt a gyengébb gravitációt, és ezért ilyen zárójel, amikor bent van a lakban, ahol nem visel ugye űrruhát, akkor is úgy mozog, mintha a földi gravitációban. Hát itt dől az elmélet. Nyilván azt értjük, hogy filmes szempontból gondolom én, hogy ez elég nehéz lett volna egy ilyen, meg elég sok mozgás van benne, ugye, hogyha ezt mind úgy csinálták volna meg, hogy ezt a kisebb gravitációt érzékeltessék, valahogyan akkor azért nem lett volna egy egyszerű dolog, ezért maradtak annál, hogy a mozgás ez olyan, mintha, ugye ilyet nem látunk a Watney-tól. Nyilván ugye van a Hold és a Mars között is, de ilyen kettes faktor ugye körülbelül, mert a Holdi az a hatoda, ugye a Marsi az harmada a földi gravitációnak, de hát semmi ilyesmit nem látunk tőle. Mesterséges gravitáció ugye a filmben. A világűrben súlytalanság van. Elég gyakran azt mondják, hogy a következő hozzáférés, a világűrben súlytalanság van, azaz nincs gravitáció. Nem igaz. A súlytalanság azt jelenti, hogy csak gravitáció van a világűrben. Ugye a súly kicsit leegyszerűsítve ugye az, ami a viszintes alátámasztást nyomja, vagy a függőleges felfüggesztést húzza, ugye? Tehát, hogyha ezek nincsenek, akkor nincsen súlyom. Tömegem az van, a gravitáció hat rám, csak súlyom nincsen. Most ugye, ha súlytalanság van, akkor abban nyilván lehet munkát végezni, de esetleg vannak olyan dolgok, amiket abban nehezebb csinálni, ezért nem állt valahogyan ilyen, és akkor megint idézőjelben van, ugye, mert akkor nem gravitációt csinálunk mesterségesen, hanem súlyt csinálunk mesterségesen, hogy ezt valahogyan elő lehessen idézni. Hát erre, mint itt ez a NASA kísérlet is mutatja, valamilyen forgórendszert célszerű, ahol aztán a centripetális erőt használják ugye kvázi ilyen súlyként a rendszerben, ugye ezért amikor azt mondjuk, hogy centrifuga, az valójában centripetának kéne hívnunk, hogyha, mert ugye két különböző nézőpontból nézzük, amikor egyik, illetve a másik fogalmat használjuk. Na most ugye milyen gyorsulást lehet elérni, az függ attól, hogy mekkora az a forgórendszer, illetve milyen gyorsan forog, milyen fordulatszámmal forog. Ez az ábra azt mutatja, hogy különböző földi nehézségi gyorsulásoknak a 0,2-szeresét, felét, vagy pont a földigét, azt milyen tartományokba lehet elérni, mekkora mérettel, forgómérettel és mekkora fordulatszámmal. Ugye, hogyha alacsony fordulatszámot akarunk, akkor nyilván nagy méret kell. Ez költség szempontból, mindenféle szempontból valószínűleg nem egyszerű dolog. Ha meg kisebb méreten akarjuk elérni, akkor nagy fordulatszámot kell. Ott viszont az a veszély fennáll, hogy akkor egy újabb effektus, ugye forgórendszerben ez a Corioli erő is közbejön, vagy nagyobb hatása lesz neki, ami eltéríti az embereket erre-arra, megdönti valamilyen irányba, ahhoz képest, ami merőleges lenne ugye a felületre. Adott esetben még az is meglehet, hogy kicsit meglötyögteti a fülében a folyadékot, és ugye ez az egyensúly szempontjából nem jó dolog, tehát ilyen egyensúlyvesztésekkel is járhat. Tehát a kettő között nyilván meg kell találni, ha majd ilyenek lesznek, meg kell találni az egyensúlyt, hogy elég mi nagy méretű legyen, meg elég jó, vagy elég jól is forogjon, vagy elég jó sebesség. Hát ugye klasszikus sci-fi filmekből ilyen forgó rendszerek, ugye a legelső az a 2001 Odyssey, aztán ugye már az Interstellar, ugye az Endurance űrhajó, ez az Elysium, ugye, amiben a Matt Damon szerepelt, ez a Hermész a marsi filmből, ez pedig ugye a Ringworld, a Halo univerzumból. Ugye ez egy nagyon nagy, hatalmas, több százmillió kilométer, vagy valami hasonló méretű kör alakú, vagy egy ilyen hengerpalást alakú világ, ami szintén forog. Hogyan lehet a Marson energiát nyerni? Ugye nincs benzinkút, nincs erőmű, gyakorlatilag szél sincsen, mint ahogy láttuk, ugye, vagy legalábbis olyan biztosan nincs, mint ami a filmben volt, ezért vagy napelemekből szerzik az energiát, vagy pedig ezekből az RTG egységekből, amik ugye a rádiaktív bomlás során felszabadult hőt, illetve az úgynevezett Seebeck hatást használják ezzel a hővel,
ezzel az energiával, hogy elektromos áramot állítsanak elő. Van még egy gond ugye a Marson a napelemekkel, hogy a Marson a szoláris besugárzás az jóval kisebb, mint a Földön. Az úgynevezett napállandó a Földön 1350 watt per négyzetméter. Azt jelenti, hogy minden négyzetméterére a Földnek, hogyha most a légkörtől eltekintünk, vagy a légkör külső részén ennyi energia, 1350 joule jut másodpercenként. Ugye ez a Marson csak 580, tehát alig éri el, vagy a felét sem éri el valójában a földinek. Tehát nyilván a napelemek kevésbé hatékonyak, mert kevesebb napenergia éri őket. Az ISS-en a nemzetközi űrállomáson 4 nagy napelem tábla van, ezeknek, vagy sor, ezeknek 80 és 120 kW között van a teljesítményük, ami körülbelül 40 háztartásnak elegendő energiának felel meg körülbelül. Ugye a Marson még az is nehezíti a kevesebb besugárzás okozta helyzetet, hogy ugye van ez a por, mint amit láttuk, ami még tovább rontja ugye az energiabesugárzást. Itt az Opportunity-nak látszik 2005-ből és 2007-ből, amikor tiszta volt, illetve egy ilyen nagyon poros állapotában a napelemek. Ugye ilyenkor hát ki is szoktak kapcsolni, vagy ilyen alvó helyzetbe szokták a szondák magukat helyezni, és akkor várnak arra, hogy majd valami fuvallet lefújja a port róluk, és akkor újra kellő módon töltődhessenek a napelemek. A Curiosity-ban is van ilyen RTG, az olyan 110 wattot tud körülbelül, illetve ugye a New Horizons-ban, ugye, ahol meg aztán abszolút nincsen besugárzás már ugye a Pluto távolságában, de ott is kell működni a rendszereknek. Annak az RTG-je az 230 watttal indult, és körülbelül 200 wattot tudott akkor, amikor elérte a Pluto-Káron rendszert. Ugye itt van, amikor a Watney viszi magával ugye már az Ares 4 leszálló helyhez menve a napelem táblákat, és ugye minden nap kirakja, és 13 órán keresztül tölti a rovernek a telepeit, hogy tudja folytatni az utat. Itt laknak ugye a hub a filmben. Ugye itt a filmbeli lak, illetve belül egy kép róla, itt pont nézik, hogy a porvihar közeledik, azt nézik, hogy mit csinálnak. Hát ez pedig, hogy a valóságban is folynak ilyen kísérletek, ugye ez a NASA-nak az egyik kísérlete, illetve annak a belseje. Hát eltekintve attól, hogy ez egy picit tágasabb, meg jobban be van rendezve, vagy kicsit futurisztikusabb a berendezése, nagyjából hasonló módon néznek ki ezek a dolgok. Tehát valószínűleg az első expedíciók, amik majd tényleg a expedíció, ami Marsra megy, és ott is maradnak, hosszabb időn keresztül azok valami ilyesmiben fognak ott tevékenykedni. Amikor látjuk, ugye ilyen videónaplót vezet a Watney, ugye, és akkor mindig adatokat is látunk a videóra kiírva, például a hőmérsékletet, ugye 21 fok, az oxigén tartalmat, ugye 20%, illetve a nyomást. Elég érdekes, hogy majdnem, vagy minden egység az SI-ben van kiírva, egyedül a nyomás van kiírva ebben a psi, ugye ez a font per négyzet hüvelyk, ugye a pound per square inch, ugye ez a nyomás, ez a 12,47, ez azt jelenti, hogy kb. 14 psi az a normál légköri nyomás a Földön. Tehát ez nagyon közel van, ez a nyomás, ami a lakban uralkodik a normál földi légköri nyomáshoz. Ugye itt jön rá arra, hát, hogy végül is botanikus, ugye botaniszt, itt van fölírva, tehát ő neki megvan a szaktudása arra, hogy botanikusságot végezzen a Mars bolygón. Ugye itt vannak az átváltási köben 14,5 psi, ugye a földi. Szintén olyan dolog a filmben, ami nagyjából elfogadható, tehát hogy a lak is egy olyan dolog, ami úgy megvalósulhat, vagy olyan hasonló módon megvalósulhat. A Marsjáró is nyilván a dizájn elemektől eltekintve szintén, ez egy NASA prototípus, amit tesztelnek, függetlenül teljesen körbeforgatható 6 kerékkel, ez a Multi-Mission Space Exploration Vehicle, ezzel zajlanak a tesztek, hát nagyjából hasonló módon néz ki, mint a Watney-nak a Marsjárója. Ugye ott van az egyik, amelyik megsérült a viharban, illetve a felszállásban, máskor, amikor a többiek elhagyták a bolygót, itt pedig belóg a másiknak a lába. Ugye ez, amikor elkezdte a Marsjáróval az útjait, hát a helyzet az, hogy lassan le vagy a tököm, ugye, mert fázott benne, ekkor villant be neki az ötlet, hogy ott van az RTG elásva ugye a homokban, és azt el kéne menni érte.
Itt szintén láthatók az adatok. Itt azért egy dologra szintén felhívom a figyelmet, mert mindjárt ugratom a másik képet. Ez amikor még nincsen az RTG-be szerelve. Minusz 15,4 tized fok, 20,98 század százalék oxigén és 12,49 század psi. Itt meg beszerelte a 42 fok azonnal a hőmérséklet, ugyanaz az oxigén és ugyanaz a nyomás. Ugye? Kicsit furcsa, hogy a hőmérséklet az emelkedett majdnem 60 fokot, vagy 55 fokot, és ugyanaz a nyomás. Tehát ugye ezt tudjuk, hogy nem működhetne így ez a dolog. Akkor vagy kiengedett levegőt a lép valahonnan, de itt ez egy kis hiba szintén a filmben. Ugye itt megy az egyik kedvenc részem, ahogy néz itt éppen, ugye, mert a Louis parancsnoknak a zenegyűjteménye az csak diszkózenét tartalmazott a 70-es, 80-as években, itt a Donna Summer féle Hot Stuff ugye megy ez alatt a felvétel, vagy a sor, képsor alatt. A legvégén pedig ugye, azt nem tudom, figyeltétek-e, aki látta a filmet, a vége főcím alatt, amikor megy a sok-sok szereplő, meg a mindenféle készítők, ott milyen zene megy. Ez a Harold Faltermeyer játsza a zenét, de az a Gloria Gaynor féle I Will Survive ugye, című dal. Ehhez állítólag az Andy Weir ragaszkodott, a könyvírója, hogy ez a szám szerepeljen a filmben, és így rakták bele, hogy a vége főcímnél ez van. Szintén az űrruha az olyan, ami adott esetben még majd lehet, hogy hasonlóképpen is néz ki. Ugye ez a filmbeli űrruha, ez pedig egy NASA prototípus, egy jövőbeni űrruhának, ami esetleg majd a Marson is szerepet kaphat. A filmben persze azon el lehetne vitatkozni, gondolom, hogy egy vörös, alapvetően vörös háttérszín előtt jó-e, hogyha az űrruhának a színe is vörösek, vagy nem ártott volna esetleg valami jobban elütő színt használni. A filmben egyébként van egy ilyen belső sisakos felvétel is néha, ugye, mint az előbb ezek a kamerák, ott azt lehet látni rajta, hogy az űrruhának a nyomása az körülbelül olyan 4,7 psi körül van, ami, és ugyanolyan 20%-os oxigéntartalommal. Ott viszont az a bibi vele, hogy ennyi oxigénnel nem lehetne életben maradni. Tehát az a 4,7 egy NASA standard állítólag, de akkor, hogyha ha tiszta oxigénről van szó. Tehát ott is volt egy ilyen kis picike bibi a dologban, és ugye a 4,7 atmoszféra körülbelül, ez ugye még a végén is majd fontos szerepet játszik a menekülésnél. Hát itt van ilyen kémia is ugye a filmben elég sok, amikor mondjuk vizet állít elő ugye a Votni. Hát ebben lehet, hogy nem mennék bele, mert magam is csak ilyen külső ugatója vagyok a kémiának, hogy hogyan kell hidrazinból vizet előállítani, meg melléktermékként mondjuk metánt, amit esetleg szintén föl lehet használni üzemanyagként. Itt szépen a filmben kevésbé kidomborítva, de a könyvben nagyon szépen le van írva minden részletesen, hogy kell, vagy hogy csinálta ezt az eljárást. Ugye itt két dolog, az oxigén előállítás, illetve a víz előállítás, ami fontos. A NASA-nak már vannak olyan eszközei, amik ugye itt egy elég bonyolult folyamat vagy folyamatok során áll elő mondjuk a víz, illetve az oxigén, amik széndioxidból kvázi direkt módon próbálnak ez a MOXI nevezetű eszköz oxigént előállítani, mindenféle melléktermékek nélkül. Ugye a víz azért kellett neki, mert majd mindjárt következőn látjuk, ugye amikor rájött arra, hogy itt lagadt a Marson, akkor ugye csinált egy leltárt, hogy mennyi élem, meg kaja, meg minden van, és rájött, hogy bár ugye kevesebben vannak, vagy egyedül van, ugye 6 személyre kapták, és dupla adagot kaptak, de hát akkor is az 3 évvel korábban ki fog fújni, mint ahogy odaérhetnének érte a mentő expedícióval. Ezért valamilyen módon ugye a kajáról, vagy ennivalóról gondoskodni kell, és akkor ugye azt döntötte, vagy azt találta ki, mutatta, hogy én botanikus vagyok, hogy hát akkor krumplit fog termeszteni, mert ugye talált egy zacskó krumplit a hűtőben, ami ugye arra volt, hogy csak háladáskor lehet fölbontani. Zárójel, akkor már elmúlt a háladás, hogyha kiszámoljuk, hogy hány nap, meg mindenféle dátumokkal, akkor mikor megnézte a krumplit, hogy háladáskor bontsák fel, akkor már 4 napja elmúlt a háladás. De mindegy, tehát ott volt ott kiindulás, és ugye azt kéne valahogyan megtöbbször
gyümölcsözni, ugye, és abból élelmiszert előállítani. Ehhez viszont ugye a víz kellett, hogy öntözni tudja a marsi talajt, és ugye itt van az egyik olyan rész a filmben, amikor felrobbant a hidrogén, amit ott előállított, aminek az elégetésével ugye vizet csinált, és itt ugye levont a következtetést. Ez a könyvben megint nagyon szépen végig van vezetve a filmben, csak a végkövetkeztetés jön, és nem is teljesen pontosan, hogy nem számolta bele azt az oxigént, ami ugye a kilélegzéskor még fel nem használtan a tüdőből, a saját tüdejéből kiáramlott. Persze azon is lehet ugye vitatkozni, vagy lehetne, hogy valóban ez a legjobb módja a vízi előállításának a Marson, ugyanis ugye a kűrőzeti méréseiből lehet tudni, hogy a marsi talajban ugye átlagban 5% víz van körülbelül. Ugyanazt mondja, meg ott vannak a jégsapkák, ugye azt mondja, hogy vannak, de azok messze vannak ugye északon. De hát lehet, hogy a talajból könnyebben ki tudta volna vonni a vizet, mint ezzel a hidrazinos hidrogén előállítás, vagy hidrazinból meg elégetés, és úgy vizet előállítani. Ugye a víz ehhez kellett, hogy élelmiszert termeljen. Ugye az nemzetközi űrállomást ugye a Földről látják el, rendszeres járatok segítségével, de ugye vannak itt is az esetben bibik, ugye legutóbb ez október 11-én ennek a Soyuz MS-10-nek a sikertelen startja. A Mars esetében nyilván ez az út nem járható, nem megoldható, tehát addig vagyunk ott, amíg a készlet tart, vagy valamilyen módon önellátásra kell berendezkednünk, és ugye akkor azt találja ki, hogy a rakétahajtóanyagból eltött vízzel, meg a, hát az ürülékből, amit ugye ottan szépen tárolnak, a zacskóba rendszerezve, feliratozva, abból hát ő megtermékenyíti a marsi talajt, és krumplit fog, burgonyát fog termeszteni, amiben ugye annyi igazság lehet, hogy azok a tápanyagok, amik szükségesek ehhez, itt felsorolva, akár mikro, akár makromennyiségben, azok a mérések szerint a marsi talajban, meg a Marsról számozó meteorokban is kimutatták, azok ott mind megvannak. Nyilván a dolog azért nem ennyire egyszerű, mint ahogy itt a filmben előállt. Nem beszélve arról, hogy most kicsit megnéztem, ugye meg aki csinált ilyet, ez falusi gyerek vagyok, azt tudhatja, hogy a krumplit azt nem 10 centire vagy 5 centire kell lerakni, hanem azt jóval mélyebb le kell lerakni, mert hogyha nincs elég mélyen, akkor mérgező anyagok is termelődnek benne, ugye, hogyha napfény éri, vagy több napfény éri ugye a kevésbé mély talaj miatt. Tehát ennek megvan az agrotechnikai eljárási módszere is, ugye, hogy kell csinálni, de hát ugye neki a film sztoria szerint sikerült, és ugye azt mondja, hogy elviekben a Mars a gyarmatom, ugye az első ember a Marson, nem csak az első, mert az egyetlen botanikus is a Marson, ugye, ráadásul, és egyél kefét Neil Armstrong, ugye, ez a mondat szintén elhangzik a filmben. Hogyan lehet kommunikálni a Földdel? Ugye a legnagyobb probléma az a Mars távolságában, hogy messze van, és ugye még a leggyorsabb kommunikációs hordozó, ugye az elektromágneses hullámok, azoknak is időre van szükségük, hogy a Marsról a Földre érjenek. A legkisebb távolság az ugye 55 millió kilométer körül, ennél valamivel több volt a nyáron ugye a Mars közelségnél, 56 vagy 57 körül volt ugye. Ez azt jelenti, hogy a minimális idő is, a terjedés az 3 perc körül van, azaz akkor is, hogyha mindenki azonnal válaszol mindenre, akkor is 6 percet kell várni arra, hogy a kommunikáció működjön. Ha meg a legnagyobb távolság ugye a másik oldalon, akkor meg azon kb. 400 millió kilométer, az meg már 22 perc késletet, és az a pontosabban 2×22 perc az ide-oda utazása az üzenetnek. Tehát semmiképpen sem egyszerű a kommunikáció, még akkor sem, hogyha megvannak hozzá az eszközök. Hát, ha még nincsenek meg hozzá az eszközök, ugye, az antenna tönkrement a viharban, ezért ugye direkt kommunikációt nem tudott indítani, akkor eszébe jutott a Pathfinder, ugye, ahova elment, hogy annak az adóját használja, vagy annak a kameráját használja a kommunikációhoz. Ugye, amikor kiszedi a filmben a megtalálja, akkor megtalálja az ernyőt először, ugye? És akkor szépen húzogatja ki az ernyőt, de aki emlékszik rá, az a Pathfinder az hogy ért Földet? Először az ernyőt azt ledobták kicsit magasabban, és ez a tetraéder-szerűen körbeburkolt ugye, labdák azon pattogott ugye végig. Tehát az ernyő az valószínűleg teljesen máshol van, mint ahol az űreszköz van. Mindegy, ez szinte egy mellékes gondolat.
Ugye először abból veszik észre a Földön, hogy ugye elmozdultak az eszközök alak körül a műhold képeken, hogy valami történt, tehát ilyen módon volt egy nem tudatos kommunikáció, illetve a másik az a tudatos már, ugye, amikor a Pathfinder-t előásta, és annak a kameráját elkezdte használni, akkor ugye kitalált egy ilyen módszert, hogy ugye a kamera azt tudott adni képet, tehát ő tudott a Földön olyan üzenetet küldeni, ráírt egy papírra, hogy mi az üzenet, és akkor lefényképezte a Pathfinder kamerája, és azt a Földön látták, viszont visszafelé ugye nem ment, csak ilyen trükkös módon, hogy a kamerát valamilyen módon tudták mozgatni a távirányítással a Földről, és ugye beállt valami irányba, és akkor egy arra betűre, mire mutatott, akkor szépen végigolvasta a betűket, csak ugye az volt a gondja, hogy az angol ABC, ugye 26 karakter plusz 10 számjegy, az nagyon sok, 36 karakter, és a teljes kört, ugye, hogyha elraki, akkor nagyon kicsi a távolság az egyes betűk között, és nem teljesen egyértelmű, hogy hova mutat a kamera feltétlen, és ezért találték, hogy akkor az ASCII karakter kódot használja, és ott ugye a kevesebb jel van, és ezért nagyobb távolságra kerülhetnek ezek a, persze használhatott van a hexadecimális helyet, mondjuk csak simán hatos, vagy valami hasonló, tehát semmi, az ASCII-nak ugye a decimális kódokból csak az egy kétjegyűeket, mert ugye a háromjegyűekben olyan karakterek vannak, amik lényegtelenek a kommunikáció szempontjából, tehát ezt egy picit okosabban is meg lehetett volna oldani, de nyilván itt megint a nézőkre gondoltak, hogy ezt az ASCII meg a hex, azt után többen hallották, mint hogy itt elkezdenek nagyon azon szőrözni, hogy akkor most ez miért ez a legjobb. Maradjunk abban, hogy ugye ez a kameramozgás miatt ő ezt választotta. Azt mondja a Mars küldetés vezetője, hogy kell egy térkép, mikor ugye észrevették, hogy valami történik. Honnan szereznek egy térképet? Elkezd rohanni a büfében, nem tudom, és megállt a falon egy ajándékboltokban kapható térképet, és azt leszedi, és akkor kérdezgeti, ugye, hogy hol van most, vagy hol van a lak, hol van most, és akkor behúzza a vonalat, és akkor azt mondja, hogy rájt, hogy a Pathfinderhez fog menni, mert az meg ott van. Tehát ma már sokkal jobb térképeink vannak a Marsról, mint amiket 20 évvel később a film szerint használnak. Megnézhette volna ott azonnal a számítógépen valahol, ugye mondta volna, ha nem ő maga, akkor az asszisztensnek, hogy rakja meg ide egy térképet, aztán nézzük meg, hogy hova megy, és nem a falról akasztok le egy ajándékboltos térképet, és rajzolgatok rá a térképre, hogy hol van az egész. A kommunikációnak egy másik vetülete. Ugye a filmben sokáig nem mondják meg a földfele visszafele tartó legénységnek, hogy az egyik társuk, ugye, akit ott hagytak, az valójában él. Mert hogy az űrhajózás az egy veszélyes üzem, akkor is, hogyha éppen hazafele repülnek, és nincsen semmi dolguk, és ne zavarjuk meg őket, ezt a veszélyes üzem, ezt a munkát azzal, hogy még ezt a lelkiismereti terhet is ráig tesszük, hogy ott hagytátok a társatokat a bolygón. Aztán persze előbb-utóbb nyilván meg kellett mondani a dolgot nekik. 2003-ban ugye a Kolumbiának a katasztrófájánál, ugye amikor a felszálláskor egy valahonnan levált darab neküldött ugye a szárnynak, és ott megsértette a hővédő burkolatot, akkor tudták, hogy ebből baj lehet. Itt egy 10 évvel későbbi visszaemlékezés, itt a linket is megadtam, hogy hol hangzott el. Itt valójában arról van szó, hogy ott is felmerült ez a dolog, hogy megmondják-e a Kolumbia legénységének azt, hogy nem fogtok visszajönni, vagy nagy valószínűséggel meg fogtok halni. És akkor ugye az lett a döntés, hogy nem mondták meg, mert hogy legyen nekik egy jó, idézőjelben kedélyesen eltöltött küldetésük, amit megcsinálnak mindent, amit akartak, és ne azzal foglalkozzanak, mert úgyse tudunk mit csinálni, hogy meg fogunk halni. És hát ugye be is következett a katasztrófa, és úgy haltak meg a Kolumbiának az űrhajósai, hogy nem tudták, hogy mi a gond, pedig a Földön tudták, hogy mi a gond. Tehát ez egy másik vetülete a kommunikációnak, hogy ezt hogy kell. Ugye ez nyilván nem csak az űrhajózásban, ez adott esetben cégek életében is fontos kérdés lehet, hogy a rossz hírt azt hogy kell közölni, vagy közölni kell a munkavállalóval, vagy nem, vagy hogy kell ezt megcsinálni. Ennek nyilván van valami akár szakirodalma is, hogy kell ezt csinálni. Na, duct tape, ugye, mint
mindenre jó dolog a filmben. Azt mondja, hogy a duct tape az közel vákumban is működik, a duct tape az működik mindenhol, mondja a Watney a filmben. Ugye hát hol használta ezt a, hát talán nem is duct tape volt valójában, vagy ez, amit itt a Földön duct tape-ként használjuk. Az egyik az, amikor ugye amikor a fölrobbant idézőjelben a lak. Ugye hát elromlott az ajtó sok nyitogatástól a nyomás kiegyenlítő, vagy valamilyen alkatrész, és ugye hirtelen kiszökött a levegő a lakból. Általában az sem történhetett volna úgy, ahogy történt a filmben a robbanás, de mindegy. Tehát ott ugye hirtelen eltűnt körülötte a levegő, és megsérült a sisakja is, ugye egy luk keletkezett a sisakon, és ugye itt mondtam az előbb már, hogy ennek kb. 20 kilopaszkál a nyomás ebben a ruhában, és ugye ez még nagyjából elég is lehet, hogyha átszámoljuk a létfenntartáshoz, de hogyha megy ki belőle, hogy akkor előbb-utóbb megszökik a levegő, tehát ezt mindenképpen orvosolni kell, és ugye ezt a kis lukat ragasztotta be egy ilyen szalaggal, ami ott lógott ugye az űrruhájára felakasztva. A másik dolog ugye, hogy ugyanezt a módszert alkalmazta, amikor ez a robbanás után, amikor helyrehozta a károkat, hogy ezt a kiáratot, ahol az a dokkoló egység, ugye a zsilip kamra volt, azt hát valamilyen fóliával befette, és szintén ilyen duct tape-pel ugye átragasztgatta. Ezzel ugye az a baj, ezzel az egésszel, hogy láttuk ugye, hogy mekkora volt a nyomás a lakban. Vélhetőleg a robbanás után is, amikor helyrehozta, akkor is olyan nyomásra vitte föl, de mondjuk ennyinek mindenképpen kell lenni, tehát ugye ilyen 2000 atmoszféra alatt nem nagyon működik a dolog. Ha megnézzük, hogy mekkora, hogy ez legalább 2 méter átmérőjű, hogy ez mekkora felület, és kint gyakorlatilag nulla nyomás ugye a bolygó felszínén, bent meg mondjuk van ez a 21 kilopaszkál, kint 1 kilopaszkál mondjuk, tehát óriási a nyomáskülönbség a belső és a külső nyomás között. Erre a fóliára sokkal nagyobb erő hat, hogyha kiszámoljuk, de sokszorosa, nagyságrendileg, vagy nagyságrendileg nagyobb erő, mint amikor állított föllökte a szélben a felszálló egységet. Ennek ellenére ezen nem nagyon, sőt még ilyen kis lebegés is látszik időnként rajta, ugye, mint ha ilyen fuvallatok mozgatnák. Ennek ugye teljesen ki kéne feszülnie ennek a fóliának, és valószínűleg nem is tartaná meg ez a ragasztószalagos dolog. Van még egy ilyen, ugye, amikor a marsjáróval elindult, és ugye furadtak vele, a tetejét kilukasztották, ugye emlékszünk rá, és akkor fölfújtak egy a belső nyomás szintén valami lufit, ugye. Nem tudni miért, mert aztán utána sehol nincsen nyom annak, hogy abban vitt volna valamit, vagy ezt miért kellett oda csinálnia, de ott volt, és amikor kiszállt, ugye megérkezett, és kiszállt, kinyitotta a marsjárót, ugye akkor a marsjáró levegője az azonnal kiment, ugye. Nem volt semmi zsilip, meg semmi ilyesmi, viszont a lufi az úgy maradt fönt a tetején, ahogy volt addig is. Tehát akkor vagy el volt szigetelve teljesen, vagy nem tudjuk, mi történt, vagy mi volt benne, de ott szintén volt egy ilyen kis bökkenő. Ugye, vannak olyan dolgok, amiket az ember nem szívesen lát, amikor repülőre száll és elindulna, itt a duct tape-el kapcsolatban, ez egyik ilyen. Ugye indulás előtt lefényképezte valaki a repülőből, hogy a szakember az ott a hajtóműveket ragasztgatja valamivel. Ez valójában ugye duct tape-nek néz ki, de ezek valamilyen fém ragasztó szalagok, speed tape-nek hívják, valamilyen alumínium szalag, amiket egyébként állítólag használnak ilyen kisebb sérüléseknek az átmeneti orvoslására, mondjuk, hogyha egy vadászrepülőgépet meglőnek, és akkor lövedékek juggatják át az alumínium burkolatot, akkor ilyesmiket ezzel a szalaggal állítólag átmenetileg lehet orvosolni, vagy tömítéseket, hogyha hőkezelésnek vetnek alá alkatrészeket, akkor tömítéseket beragasztják ilyesmikkel, és átmenetileg az is megóvja, vagy megóvhatja ezt az egészet. Tehát elég sok helyen lehet használni. Persze van neki tényleg valóságos használata is, ugye, ez az Apollo 17, ugye az utolsó Hold expedíció, az első EVA, ugye ez a Marsiban is sokszor jelenik, ez az Extra Vehicular Activity, ugye a járműön kívüli tevékenység. Ez Eugene Cernan, ugye az utolsó ember, ha már volt ugye első ember a Neil Armstrong, ugye ez a mostani film, vagy nem régi film, ő az utolsó ember. A kalapács, amit az űrruha lábán lógott, vagy a zsebben való, az ráesett a holdjárónak a sár védőjére, vagy erre a lemezre, és felét letörte.
És ugye ez azért nem jó, mert akkor a por fölvelődik, és az itteni műszerekre, meg kamerára, nem tudom mi, rámegy a por, akkor ez nem olyan jó dolog, hogy ezt ki kell küszöbölni, mert nem véletlenül csináltak eleve ekkora sárvédőt. Szerencsére volt kéznél egy holtérkép, ugye, meg duct tape, ugye itt a filmen is lehetett látni, és a holtérképről a duct tape, vagy akár ennek a megfelelője használatával ugye lehetett egy sárvédő kiegészítőt eszkábálni a holdjáróra. Végén ugye a felszállás a Marsról, ugye a sztori szerint az van, hogy itt várakozik a Schiaparelli kráterben az Ares 4 küldetésnek a felszálló egysége. Itt egyébként szintén van némi keveredés időnként, ugye van a leszálló egység, a MAV, a felszálló egység a MAV, ugye a Mars Ascending Vehicle, és a leszálló egység a Descending, ugye az MDV. Hogy időnként azok is összekeverednek, hogy melyiket mutatják, és ez a MAV éppen az van ráírva, de vannak olyan képkockák a filmben, ahol ez a kettő időnként keveredik. És ugye ahhoz, hogy elérje a Hermészt, amelyik ugye nem fog bolygó körüli pályára állni, mert ez miatt a hinta manőver, paritja manőver miatt, csak elrepül a bolygó mellett, elég nagy sebességgel, el kell érnie ezzel az eszközzel a Hermészt, ahhoz viszont túl nehéz, és ezért minden mozdítható dolgot, minden fölösleges dolgot, azt ki kell belőle szórnia, ugye 5 tonnát kell a sztori szerint megtakarítani, és ennyivel kell csökkenteni a tömegét, ebben még az orrkúpnak ugye az ablakai is bele kell, hogy férjenek, viszont hogy ne legyen annyira a szeles, mert ugye hát a légkör az ritka, de hát mégiscsak van valami, ezért azt javasolják neki, hogy egy ilyen ejtőernyő darabbal vonja be a tetejét az eszköznek, és így szálljon fel. Na most akkor ugye ebből emlékezetesen kabrió MAV, ugye, nincsen neki teteje, és ezzel kell neki eljutni a Hermészhez. Most ugye a felszállás során viszont ez leszakad, ugye mégiscsak van valami közegenállás, ami lefújta ezt a nem kellőképpen rögzített, vagy nem jól rögzített, vagy mindegy, lehet, akkor is lefújta volna, hogyha a lehető legjobban rögzíti. Tehát ez lemegy, és akkor ettől a nagyon kicsi közegenállás még egy picikét nagyobb lett, ugye, hogy nincs ez a védelem rajta, hanem direktbe behatol a ritka légkör a belső részekbe, és ezért a sztori szerint ezek miatt a rosszabb aerodinamikai viszonyok miatt hát eltért a kívánt pályától, vagy nem érte el azt a sebességet a felszálló egység, ami kellett volna, hogy a Hermészhez csatlakozni tudjon. Valójában nagyon messze volt valószínűleg, ugye mindenféle számítások azt mondják, hogy a Hermész az olyan 5,8 km/s a sebességgel haladt volna ezen a slingshot, ezen a paritja pályán a Mars körül, viszont ez a komp, ez maximum 3,4 km/s sebességű pályára tudott volna elérni. Ugye, hogyha ugyanazon a pályán vagyok, meg ugyanazon a módon, ott a sebességnek is egyennek kell lenni, tehát ugye az égi mechanika törvényei azok nem teszik lehetővé azt, hogy ugyanazon a pályán, ugyanazon a magasságban más sebességgel menjek, ugye? Tehát ez ugye a filmben azt mondják, hogy ilyen 11 m/s a különbség a sebességben a Hermész és a felszálló egységnek a maradéka az orrkúpja között, akkor vagy az van, hogy a sebességet próbálják összehozni, akkor viszont nagyon messze lesz, több kilométerre, vagy 10 kilométerre, ugye, akkor azért nem tudják, vagy hogyha elég közel, akkor meg nagy lesz a sebességkülönbség, és akkor meg azért nem tudják befogni, mert ugye van egy határ, ott azt hiszem a filmben azt mondták, hogy ilyen 10 körül van, ugye ez szintén az is, hogy ha annál nagyobb, akkor nem tudják befogni. Na akkor mi a megoldás? Ugye akkor azt találják ki, hogy akkor le kell lassítani valahogyan az űrhajót, és ugye erre a Hermészt, erre azt találja ki, ugye, hogy hát egy bombát kell előállítani, mivel az egyik zsilipkaput ki lehet robbantani. Zárójel, miért nem egyszerűbb a vezérlést felülírni és kinyitani a zsilipkaput úgy? Miért kell ehhez fölrobbantani? Nyilván kevésbé látványos, és az így szabaddá vált, vagy keletkezett nyíláson, ugye a belső levegő az kitódul, és szintén a kiáramló levegőnek a reakció ereje ugye az fogja majd a lassító erőt szolgáltatni. Ugye ehhez a kémikus, ugye a Fogel, az cukorból meg
cseppfolyós oxigénből állít elő kis bombát, némi amóniával, ugye a filmben önt bele egy kis mosószert is, mert hogy abban van egy kis amónia, és ez kell hozzá, és ebből ugye kvázi azt mondják, ugye, hogy egy ilyen néhány dinamitrúdnak a hatásával egyenértékű bombát tud előállítani. Zárójel, hogyha a szobahőmérsékletű cukorra önti rá a mínusz 100 akárhány fokos folyékony cseppfolyós oxigént, akkor az állítólag a legkisebb rázástól is azonnal felrobban. Tehát célszerű a cukrot is lehűteni előtte, és jobb lenne az egészet az űrhajón kívül csinálni, és nem ezzel a töltettel végig sétálni az egész űrhajón, és idézőbe sétálni, és utána felrakni az ajtóra, és távirányítással ugye felrobbantani. Hát itt ugye elég kevés cukor van, ez néhány száz gramm lehet, ugye, amit itt a termoszba beleönt a kép alapján, és engedi rá ugye a folyékony oxigént, és ugye ezzel csinálnak egy bombát, ami egyébként ugye távolról kapja az elektromos jelet, de a filmben, hogyha emlékszünk, akkor ez egy LED villogott rajta, amikor fölrakta. Tehát valami elektromos áram az folyt a bombában már akkor is, vagy volt benne. Ami akkor még nem biztos, hogy jó volt, ugye, mielőtt a robbanást akarták. De így oldották meg az egészet, de ugye még mindig kevés volt ahhoz, hogy ugye emlékszünk arra, amikor kiment az oxigén, akkor egy ilyen, mint az autóban, ugye, hogy fékezünk, satúfékesek, a kicsit előre dőlünk ugye, a filmben. Ez még mindig kevés volt, ezért ugye, hogy összehangolják a sebességeket, ezért ugye jött a Otninak az ötlete, amit mindig is szeretett volna csinálni, ez a vasember effektus, ugye, hogy hát ő kiszúrja a kesztyűjét majd, és a kesztyűből kiáramló levegő az ugyanúgy, mint a vasember esetében, de ki tudja micsoda, ugye ott a kezeiből, az majd ugyanúgy hajtást fog eredményezni. Ugye meg is tette, amikor már ugye nem volt időzőjében más választása, kiszúrta, ugye látszik a kiáramló levegő. Ez nyilván valószínűleg, sőt nem valószínűleg, biztos, hogy semmi ilyen hatást nem okozott volna, ugye ezt elkezdte csapkodni a falhoz, ugye, ott az orrkupon belül, majd sikerült magát valahogyan beállítania, és elindulni egyenesen. Zárójel, hogyha ez a kiáramlás irány ez nem megy át az ő tömegközéppontján, akkor nem fog úgy mozogni, mint a vasember, hogy egyenesen, nyír egyenesen, hanem pörög össze-vissza. Tehát ez a technika ez valószínűleg nem jó arra, hogy ezt megcsinálja. Másik kérdés, hogy ez a 0,2 atmoszféra belső nyomás, ez nem fog ilyen sebességgel kiáramoltatni levegőt, ami elegendő ehhez a hajtáshoz. De ugye a filmben ez elegendő volt, és a végén ugye elkapták. Ott is vannak azért apró döccenők benne. Ugye a filmben azt mondják, hogy 200 valahány méter ilyen madzag, vagy nem tudom micsoda kell, ami éppen meg lesz, hogyha mindent összekötünk, mondja a Beck, ehelyett egy folytonos, egybefüggő, egy darabból álló földcsévélt, ugye ez a narancssárga madzag van, amin semmi összekötésnek nem látszik semmiféle nyoma, és a végén, amikor ugye elkapja a Louis parancsnok, akkor ugye elkezdenek pörögni. És ugye egyre közelebb húzza magához a madzaggal, amikor már elkapta a Votni a madzagot, és ugye nem az történik, mint a korcsolyázónál, aki ugye behúzza a lábát meg a karjait, és akkor egyre gyorsabban pörög, amik egyre lassabban pörögnek, hogy ott a forgástengelyhez közelebb kerülnek ugye a tömegpontok, tehát ott inkább föl kellene gyorsulni a pörgésnek. Na mindegy, tehát ugye a happy end az, hogy befogták, és onnantól kezdve ugye már nem zajlik értekezés arról, hogy hogyan értek haza, ugye, mert ahhoz, hogy a Hermész hazaérjen, ahhoz azért az a sebesség kellett volna, amelyik ugye ebből a paritjából jön. Ők meg ugye megfékezték elég erősen a sztori szerint ugye az űrhajót, ahhoz, hogy föl tudják venni a Votnit. Tehát itt ugye elhallgatták picikét azt, hogy mi történt. De mégis haza jutottak, és akkor itt a végén, a legvégén szeretném, ha megnéznénk ezt az utolsó részt, ezt az elkapását, meg ezt az egészet, jó? Egy perc az egész. Ülhajó? Parancsnok? Votni? Thank you.
Ugye hát ez kiderült, hogy ez nem a, ennek a filmnek, ez a Wall-E című animációs filmnek az utolsó, vagy az egyik része, de valószínűleg sokat nézték a Wall-E-t ugye a filmkészítők, mert egy az egyben ugyanaz történt ebben, mint ami a Marsinak a végén történt, úgyhogy ezekkel a képkockákkal köszönöm szépen a figyelmet.